4-én a 11/1998-as számú határozatával úgy döntött, hogy Ópusztaszeren a megmaradás falán elhelyezteti a nagyközség címerét. Nagy megtiszteltetés számomra és küldöttségünk tagjai számára, hogy mi képviselhetjük Hegyeshalom lakosságát a címeravató ünnepségen, és elhelyezhetjük a nagyközség koszorúját is. Hölgyeim és uraim! Hegyeshalom történetét az idők során a mindenkori politikai és gazdasági tényezők mellett elsősorban földrajzi helyzete határozta meg. Főként az a tény, hogy mindig határszéli volt. A honfoglalás előtti Pannóniának és Szent István királyunk által alapított történelmi Magyarországnak is az északnyugati határán foglalt helyet. Nyugat kapujában helyezkedett el, abban a Moson vármegyében, amelynek a területén évszázadok során a legtöbb háborús esemény zajlott le, és ahol a sűrű katonai vonulások következtében a lakosság legtöbbet szenvedett. A település története a római birodalomig koráig nyúlik vissza. Ekkor katonai szálláshely, melynek őrtornyára később a római katolikus templom ma is létező tornya épült. Községünk történetére nem kis mértékben volt befolyással az a tény is, hogy a római idők óta útmenti község volt, mégpedig Pannónia fővárosát, Óbudát Béccsel összekötő hadiút, másképpen királyút. A honfoglaló magyar törzsek időszámítás után 896 és 900 között Hegyeshalom térségét is elfoglalják, és azóta a magyarok folyamatosan birtokolják településünket és vidékét. Az 1300-as évektől az 1600-as évekig közepéig 3 alkalommal jelentős számú bajor család telepedett meg helységünkben, és lakták utódaik e helyet a szégyenletes 1946. május 10-i kitelepítésig, mikor is a német lakosság kb. 3/4 része jutott a sorsra. Ez ideig számarányukban túlsúlyban voltak a magyarokkal szemben. Hegyeshalom neve először II. Endre 1217-ből való oklevelében kerül említésre, Hegesholm néven. Annak ellenére, hogy környékünkön nem látható semmiféle hegy, de volt egy halom, melynek teteje csúcsos volt, és alkalmas volt abban az időben a kor térképészei számára határvonalak megjelölésére. A 20. század első 2 évtizedéig Bécset Budapesttel összekötő főútvonal két oldalán álló házakkal egy utcából álló település volt. Földrajzi helyzetéből adódóan feladata volt mindig hazánk határának az őrzése. A község lakói kezdetben főként földművelésből éltek, a mostoha termőhelyi adottságok miatt korán rátértek az öntözéses gazdálkodásra. Hegyeshalom életében jelentős változást hozott a 19. század második felében a Bécs-Budapest vasútvonalnak a településen történő átvezetése, továbbá a 20. század első felében a trianoni békeszerződés következtében kialakuló, a község határában meghúzott országhatár. Ez időtől a mezőgazdaság meghatározó szerepe csökkent, és már meglévő vasutasság mellett letelepítésre kerültek a határ- és vámőrök, a határállomási állatorvosok, a növényvédelmi zárszolgálat agronómusai is. A község életének, fejlődésének igen szomorú évtizede, 2 évtizede volt a vasfüggöny, illetve az úgynevezett határsáv bevezetése. Ez alatt az idő alatt fejlődése leállt, csak határátkelőként volt ismert. Az 1980-as években indult meg ismét lassan és fokozatosan a község fejlesztése, majd 1990-től igazán. Ma már teljes az infrastruktúrája, bevásárlóközpontja, szállodái és éttermei vannak. Hegyeshalom ma Európa egyik legismertebb és legnagyobb közúti és vasúti határátkelőhelye.
A település jelentősége a közúti határátkelő mellett a meglévő kelet-nyugati, illetve észak-déli vonalvezetésű vasúti pályák itt kialakult meccéspontjából fakad. Mindez még fokozódott az M1-es autópálya és az M15-ös autóútnak a nagyközség határában történő találkozásával. Hegyeshalom ezzel egy mesterséges határokkal körülvett szigetté vált, mert északról és délről az autópálya, míg nyugatról az államhatár szorításába került. Hölgyeim és uraim, a község címere, melyet most itt a megmaradás falán avatunk, az a címer, melyet az Országos Levéltár 1040/1932 számú leírata szerint Hegyeshalom már 1768-ban használt. Egy szájában ezüstpatkót tartó struccot ábrázol. Ezt a címert Hegyeshalom valószínűleg az anjouházi királyok adományaként kapta. Az ő családi címerükben szerepel a struc. A középkorban ugyanis általános szokás volt, hogy királyaink címerük egy részét adományozták városoknak, községeknek. Így juthattunk hozzá mi is, persze nem ellenszolgáltatás nélkül. A királyi ház szeme rajta volt községünkön, amely ezek szerint már a tatárjárást követő évszázadban jómódú lehetett. Az ezüstpatkó a jómódúak, gazdagságnak volt a szimbóluma, míg a struccot a gyorsaság és az éberség jellemzi. A Biblia is ismeri a tulajdonságait, s valószínűleg ezért került a királyi ház mindenkori tagjait két különösen értékes királyi tulajdonságra figyelmeztető Szent Madár, a buzgó katolikus királyi ház címerében. Községünk használta is ezt a címert, legalábbis pecsétjében. A körpecsét közepén helyet foglaló struc feje felett SADS betűk olvashatók. Zommelein an der Strasse, Hegyeshalom az út mellett. A már jelzett 1040/1932 számú leírat azt is közli, hogy idézem, a község címere vörös színű címerpajzsban, mely Moson vármegye színe, zöld pázsiton, mely valószínűleg a főközlekedési utat jelzi, jobbra fordult és csőrében ezüstpatkót tartó strucmadár, szól az idézet. Az 1910. november 15-i belügyminiszteri rendelet alapján a község hivatalos pecsétje kör alakú, középen a már leírt pajzsban a strucmadár, körben Moson vármegye, Hegyeshalom község 1908 felirattal. Hölgyeim és uraim! Nagyközségünk lakossága és első önkormányzati képviselőtestülete a Dombon álló műemlék római katolikus templom mellett egy emlékteret alakított ki, mely Szigeti Attila, az 1956-os Dunántúli Nemzeti Tanács mártír elnökének nevét viseli. Az itt elhelyezett emlékmű és örökmécses hirdeti, hogy Hegyeshalom nem felejti első-második világháborús és 1956-os áldozatait, 1946-os kitelepítjetjeit. Felirata az első-második világháború 1956 áldozatainak és a kitelepítettek emlékére. Köszönöm, hogy meghallgattak.